Az iskolánkban az egyik legszebb időszak az adventtől karácsonyig terjedő pár hét, mely mindig tele van várakozással, varázssal és meg annyi titokzatossággal. Minden évben nagy izgalom és készülődés előzi meg az iskolánk ünnepi műsorát és karácsonyváró napját. Az idei évben azonban rendhagyó módon kerül megszervezésre az a karácsonyi műsor, melyben a tanulóink együtt alkottak nagyszerűt és szépet, minden nehézség ellenére nagy szeretettel. Ez a karácsony fa oltár. Gyújtsd el a gyertyát, ha leszáll a csendes ég.
három fenyőfa. Három fenyőfa állt egy domtető. A legnagyobbik fa szép és egyenes volt, erős, messze nyúló ágai voltak. A kisebbik fenyő nem volt olyan terebélyes, de napról napra fejlődött és növekedett. A harmadik fenyő azonban igazán nagyon kicsi volt, vékony, törzsű és egészen alacsony. Bárcsak én szólnak lennék, a legnagyobb fenyő. Nagyon hideg tél volt ebben az esztendőben. A földet belepte a hó, karácsony közeledett. Bács kellene a tél a kósát, hogy a karácsony felmond. Bárcsak engem minden. Egy napon fázós kismadár dőlt szörgécselbe felé. Megsérült a szárny, és ezért nem tudott repülni. Kérlek, legnagyobb fenyőim, találhatnék az ágaid között? Nem lehet, nem osztalhatom odákat az águnk közt, mert egy bekörésre felmond készülök. Kisebbik fenyőim, találhatnék az ágaid között? Nem, nem fogadhatok be semmiféle madarra az ágaim közé, mert éppen karácsony felmond készülök. Drága kicsi fenyőim, találhatnék az ágaid között? A kis madár felugrott a harmadik fácska ágai között, a napban el is aludt. Hosszú idő múlva a harmadik fácska édes hajt tengető szót hallott. A hangok egyre közeledtek, már egészen ott hallatszott a gombok. Elhagyták a legnagyobb fenyőt, elhaladtak a kisebbik fenyő előtt is, de amikor a harmadik fácska elé értek, elhaladtak. Én akkor vagyok, ha megsőtt a kedves kicsi gyermek számára. Vigyél engem! Nem, engem vigyél. Nem szeretnél engem kicsi köpot? Ne felejtj el, kis madárokra vigyázz, ha megtudod a szárnyat. Téged üzlek magam, ha vagy nem szabva a világon. Az nagyon híren kiemelt előtt a földből, olyan óvatosan, hogy az ága is között megbújó kis madár fel sem ébred. Aztán hámbójába állítottam, cseppen is a kis madárkával együtt majd maga üzlőt, mögéjük és a kicsi számító ezüstös szengető szóba, tovább soham pedig a karácsonyi havon. Thank you.
Kőr Sándor verse. Jöjj a bérpálomjár, kőkönyvön hát köz, karácsonynak ünnepe, tévedet hát köz. Én is lát, én is lát, a hóban lépegetni, ha a jeges fáj fölött, karácsony lehetni. Hó föld ég alaknak könyvön dalolni, fehér ingben mezít láb, a karácsony volt. Ilyen szín kén sárga, megbolt alatt járni, körül benne két eres halvány téli állít. Kis állatom tölni, fönn a messze holdban, fagyott címkét helyébe, lefeküdnék holtam. Csak sírnék, csak hínnék, ha karácsom volnék, vagy legalább utolsó fialán volnék. Kis karácsony, nagy karácsony, kisült el már a kalácsony, a kisült már ide véve, hagy egyem meg melegébe. Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya, itt egy szép gömb, ott egy labda, jaj, de szép a csillag szelíd fénye mellett, ma az égen és a földön angyalok lebegnek. Isten hívőjé, könnyezve dalolnak, békességet, boldogságot földi vándoroknak. Játszom az Istennel, játszik az Isten velem, karácsonyban ezer év óta. Ülünk el csendben szegleten, valamelyik világ zugárján. Játszom az Istennel, s ő velem. Hallom csantit, ének zendit, messze zsomba hála élet, az én kedves kis fogban. Karácsonykor minden lélek magában szab, minden ember szeretettel boldog földre imádkozni. Az én kedves kis fogban, a messiás boldogságot szokott hozni. A templomban hosszú sorban indulnak el az ifjak vének. Az én kedves kis fogban, hálát adnak a magasságos Istennek. Mintha itt lenne az Isten, szent kegyelmes ügyen szám. Az én kedves kis fogban. Minden szívben csak szeretett, akik vannak. Thank you.